A teremtő tudat. A Biblia titkos üzenete, Neville tanításai szerint. Képzeld el, hogy egy nap ráébredsz valamire. Arra, hogy egész életedben félreértettél valamit. Hogy az ima, amit mondtál, soha nem felfelé szólt, hanem befelé. Hogy a teremtő, akit kerestél, soha nem hagyott el, mert mindig is benned volt. Mi lenne, ha kiderülne, hogy a Biblia nem történetek gyűjteménye, hanem egy kód? Egy térkép arról, hogyan működik a tudatod. Egy titkos nyelv, ami évszázadok óta ott volt a szemed előtt, csak másképp olvastad. És most végre készen állsz arra, hogy megértsd. A Biblia valójában rólad szól. Nem hívőkről, nem szentekről, hanem az emberről, aki ráébred saját isteni erejére. Erről tanított Neville is. Nem arról, hogyan kell hinni, hanem hogyan kell teremteni. Mert a hit nem várakozás. A hit felismerés. Annak a felismerése, hogy Isten nem odakint van, hanem benned. Képzeld el, hogy minden gondolatod, minden érzésed, minden én vagyok kijelentésed teremtő erő. Nem pusztán szavak, hanem magvak, amik valóságot hoznak létre. Ha azt mondod, én vagyok beteg, megteremted a betegséget. De ha azt mondod, én vagyok egészséges, a tested reagálni kezd. A Biblia nem más, mint ennek a tudatnak a tükre, és Neville tanítása ezt a tükröt fordítja vissza feléd. Amikor azt olvasod, kezdetben vala az ige, és az ige Istennél vala, és Isten vala az ige. Ez nem egy régi történet kezdete, hanem az emberi tudat születése. Az ige nem más, mint a gondolat, az érzés, a kimondott szó. A teremtés mindig egy gondolattal kezdődik, és amikor ezt felismered, többé nem csak éled az életed, irányítod. Neville szerint minden történet, amit a Bibliában olvasol, benned játszódik le. Jézus, Mózes, Dávid, Ábrahám, mind a tudatod állapotai. Minden csoda, minden gyógyulás, minden feltámadás azt mutatja, a tudatod képes bármiből újjászületni, ha elhiszed, hogy lehetséges. A hit nem vallásos gyakorlat, hanem tudati döntés. Amiben hiszel, az valósággá válik. A Biblia ezt így mondja. A hit a remélt dolgok valósága, a nem látott dolgok bizonyítéka. És Neville hozzáteszi, a hit az érzés. Amit érezni tudsz, azt már megteremtetted. Minden, amit tapasztalsz, annak a tükre, amiben hiszel. A világ nem külön tőled. A világ a tükör, amiben magadat látod. Ha megváltoztatod a képet, amit magadról őrzöl, a tükör is más arcot mutat. Ezért mondta Jézus, a hitetek szerint legyen néktek. Ez nem ígéret, hanem törvény. Neville úgy hívta ezt, a képzelet törvénye. Amit élénken elképzelsz, amit átérzel, amit belül igaznak fogadsz el, az megvalósul. Ha képes vagy magadban élővé tenni azt, amire vágysz, akkor az univerzum megmozdul érted. Nem azért, mert kérted, hanem mert már érezted. Amikor este lefekszel és elalvás előtt megjeleníted magadban azt az életet, amit szeretnél, a tudatalattit parancsot kap. Ez a valóságom. És másnap a világ lassan ehhez kezd igazodni. Ez nem fantázia, ez tudatfizika. A hit nem reménykedés, hanem teremtés. Neville azt mondta, ne kérj, hanem érezz. Ha kérsz, azt üzened, hogy nincs meg. De ha már most úgy érzed, mintha meg lenne, akkor az univerzum nem tud mást tenni, mint visszaadni neked ugyanazt az érzést. Ezért a hála nem egy vallásos szokás, hanem a legmagasabb tudati állapot. Amikor hálát érzel valamiért, amit még nem látsz, akkor szó szerint előre teremtesz. A Biblia üzenete nem múltbéli.
Minden szó, amit benne olvasol, a jelen pillanatban él. Nem kívülről szól, hanem belülről hív. Arra, hogy emlékezz, Isten benned van, mint tudat, mint teremtő erő, mint élet. Gyakorlat, az élő ige gyakorlata. Most csukd be a szemed, vegyél mély levegőt, és mondd magadban, én vagyok. Ne gondolj semmire, csak érezd, hogy ez a két szó él benned. Most idézd fel magad előtt azt az életet, amit szeretnél élni. Lásd, ahogy már megvalósult. Lásd magad egészségesen, szabadon, örömmel. Ne kívülről nézd, érezd belülről, mintha most történne. Mintha már most te lennél az, aki mindig is lenni akartál. Érezd a hála csendes erejét. És mondd magadban halkan, köszönöm, Atyám, hogy már most megtörtént. Mert ezzel a pillanattal a tudatod elültette a magot. A világ csak időkérdése, és követni fogja. A Biblia így válik élővé. Nem egy könyv többé, hanem egy tükör, ami megmutatja, ki vagy valójában. Isten nem kívül van, nem távoli hatalom. Ő a tudatod, a képzeleted, a hited, az én vagyok benned. És amikor ezt megérzed, minden megváltozik. Mert a világ nem ellened van, hanem érted. És a legnagyobb csoda, amit valaha átélhetsz, az az, amikor ráébredsz. Te magad vagy a teremtés. A teremtő tudat. Neville bibliai meditációja. Csukd be a szemed. És most engedd, hogy minden gondolat lecsendesedjen. Ez a pillanat most csak rólad szól. Arról, aki nem kér többé, hanem felismeri, hogy már mindent megkapott. Ahogy lassan lélegzel, érezd, hogy minden egyes levegővétellel beljebb lépsz önmagad templomába. Ez a templom nem kőből épült. Ez a tudatod szent tere. Itt lakik az Isten, akit kerestél. Nem odakint, hanem benned. Most mondd magadban halkan, én vagyok. Érezd, ahogy ez a két szó megrezegteti a lelked mélyét. Ez nem egy név, ez a teremtő benned. Amikor kimondod, az univerzum meghajol előtted, mert felismeri az isteni forrást, ahonnan minden fakad. Most képzeld el, hogy előtted egy aranyló fény jelenik meg. Ez a fény az isteni tudatod, a teremtő erő, ami mindig is benned volt. Lassan belépsz ebbe a fénybe, és érzed, hogy minden félelem, minden hiány, minden kétség feloldódik benne. A fény nem kérdez, nem ítél, csak emlékeztet arra, hogy minden lehetséges annak, aki hisz. Lassan ismételd magadban. Én és az Atya egyek vagyunk. Neville tanítása szerint ez a legnagyobb kijelentés, amit ember tehet. Mert ezzel elismered, hogy nem különálló lény vagy, hanem maga a tudat, amely teremt. Ebben a pillanatban a Biblia szavai életre kelnek benned. A kezdetben vala az ige most válik valósággá. Az ige most benned születik meg, mint gondolat, mint érzés, mint teremtő erő. Most gondolj valamire, amit szeretnél megteremteni az életedben. Lehet ez egészség, bőség, szeretet, béke. Bármi, ami szívedből fakad. Ne gondold el, érezd át, mintha már megtörtént volna. Neville ezt nevezte a hit érzésének. Nem várni, hanem már most átélni. Érezd, ahogy a vágyad valósággá válik benned. Lásd, ahogy megvalósult, és te már benne élsz. Lásd magad egy olyan életben, ahol minden rendben van, ahol hálát érzel, mert minden a helyén van. Lásd magad egészségesen, erősen, boldogan. Lásd, ahogy mások szeretnek, és te is szeretettel nézel vissza rájuk.
A Biblia azt mondja, amikor imádkozol, hidd, hogy már megkaptad, és meg lesz néked. Most éld át ezt a pillanatot, mintha már megtörtént volna. Érezd a hála melegét a mellkasodban. A hála az a kulcs, ami kinyitja az ég ajtaját. Amikor hálát érzel azért, ami még nem látható, az univerzum tudja, hogy már megvan, és minden erő mozgásba lendül, hogy láthatóvá tegye. Mondd magadban: köszönöm, Atyám, hogy már most megtörtént. Neville szerint ez a legmagasabb ima. Nem a kérés, hanem az öröm. Nem a hiányból, hanem a beteljesülésből fakad. Most engedd, hogy ez az érzés kitöltse az egész testedet, mint egy meleg fény, ami átjár minden sejtet, minden gondolatot, minden emléket. Érezd, ahogy a tested reagál, mintha tudná, hogy valami megváltozott. Mert valóban megváltozott. A tudatod most új mintát küld a valóságnak. A régi kétség elcsendesedik, a hit átveszi a helyét. Nem azért, mert elhitted, hanem mert megtapasztaltad. A hit most már érzés benned, nem gondolat. Ez az isteni kapcsolat, amiről Jézus beszélt. Atyám, tudom, hogy mindig meghallgatsz engem, és most te is így érzed. Maradj még néhány pillanatig ebben a békében. Minden rendben van. Amit most éreztél, az már elindult. A tudat teremt, a világ követi. Ez a teremtés törvénye. Ez a Biblia igazi üzenete. És Neville szavai most már a te szavaiddá válnak. Nem kell látnod, hogy elhidd, érezd, és látni fogod. Most lassan térj vissza a testedbe. Érezd, ahogy a levegő megérinti az arcod. Mozgasd meg finoman az ujjaidat, de ne engedd el a belső érzést. Vidd magaddal a tudatot, hogy Isten benned él, és hogy te vagy a teremtő ereje. A napod innentől más lesz, mert ma este nem kértél, ma este teremtettél.